Sziasztok! Üdv újra itt a csatornámon, én Szaszkó Andi vagyok, táplálkozási tanácsadó és életmódváltó gasztroblogger, és ma ismét hoztam nektek egy nagyon egyszerűen elkészíthető diétás receptet, amit nehezen tudok meghatározni, hogy ez diétás reggeli, diétás ebéd, diétás vacsora, vagy tulajdonképpen mikor is fogyasszuk, ugyanis egy nagyon különleges alapanyagból készül, amiben nincsen szénhidrát, nincsen zsír, nagyon alacsony kalóriatartalmú, így hát gyakorlatilag bármikor fogyasztható, mondhatnám azt is, hogy bármennyit, de ezt nem szeretem, ezt a kifejezést. Ez a különleges alapanyag pedig a rizslap lesz. Nem tudom, próbáltátok-e már, nekem még ez lesz az első alkalom, de már nagyon-nagyon sok helyen láttam. Egyre jobban kezd így bekúszni a diétázóknak az alapanyagai közé. Így néz ki, vagy legalábbis amit én tudtam venni, az így néz ki. Ez a csomag rizslap, ez ilyen 10-12 darabot ír a csomagolása, hogy annyit tartalmaz. Megnéztem a tápértékeit, nagyon-nagyon kedvezőek. Egy darab rizslapra kiszámoltam 17 kalóriát, 3 g szénhidrátot, 0 g fehérjét és 0 g zsírt tartalmaz, úgyhogy 100%-ig beilleszthető az életmódváltásba. Hogy hol vettem? Én az Osamban vettem, nem reklám, viszont szerintem bármelyik ázsiai boltban kapható, Lidlben, Aldiban, hogyha vannak ilyen tematikus ázsiai hetek, akkor ott is meg tudjátok venni. Spárba talán, nem tudom, nem járok Spárba, érdemes ott is megnézni, minden esetre nagyobb hipermarketekben, a Tesco-ban is el tudom képzelni, az ilyen nagyobb Tesco-ban. Szóval egyébként szerintem könnyen beszerezhető, de mielőtt kibontom, azért elárulom, hogy mi lesz a recept, mert hogy azt eddig nem említettem. Ez egy spenótos, túrós, burek jellegű péksüti lesz, amit airfryerbe fogok megsütni. Pár egyszerű hozzávaló szükséges hozzá, és meglátjuk, hogy milyen lesz a végeredmény. Én sem tudom még, én sem kóstoltam, úgyhogy nekem is ez lesz az első. Együtt fogjuk most ezt kipróbálni. Nos, hát akkor bontsuk ki ezt a rizslapot, és akkor nézzük meg, hogy milyen is ez belülről. Íme a varázslat. Itt vannak a rizslapok, egy ilyen kis zacskóban vannak benne. Mindjárt keresek hozzá egy ollót, és ki is fogjuk bontani. Tadám! Így néz ki a rizslap. Egy darab, ilyen kis áttetsző, egyébként nagyon jó pofa szerintem, és akkor próbáljuk is ki. Lássuk is, milyen főbb alapanyagokra lesz szükség a spenótos túrós burek elkészítéséhez. Szükségünk lesz 3 darab rizslapra. 1, 2, 3. Szükségünk lesz 2 tojásra. Szükségünk lesz 25 deka zsírszegény krémes tehéntúróra. Szükségünk lesz spenótra, lehet friss. Nekem ez fagyasztott, tavasszal a saját spenótomat fagyasztottam le. Ez olyan 10 deka körülbelül nyersen. Fűszerként majd só, fokhagyma granulátum, és majd kell alá egy picike olaj. Az első lépés mindenféleképpen a töltelék elkészítése lesz, mivel ennek ki kell hűlnie, mielőtt beletekerjük majd a rizslapba. Ezt azzal indítjuk, hogy a serpenyőt kiolajozzuk egy picike olajjal. Ezt célszerűbb lenne olajsprével készítenem, de nekem az olajspré éppen elfogyott, úgyhogy így nagyon vékonyan kikentem. Ez nincs egy evőkanálnyi olaj egyébként. A forró olajra rátesszük a spenótot. Kicsit így szétnyomkodjuk.
és szépen megfonnyasztjuk rajta. Miután a spenótot megfonnyasztottuk, félretesszük kihűlni, és elkészítjük hozzá a túrót. A zsírszegény tehéntúrót kibontjuk, és akkor bele fogjuk önteni a tálba. Így. Megsózzuk. És teszünk bele egy kis fokhagyma granulátumot. Majd pedig szépen villával összenyomkodjuk. Most pedig, miután a spenót pillanatok alatt kihűlt, belekeverjük a túróba. Így néz ki, és ezzel is szépen össze fogjuk keverni. A spenót mennyisége egyébként lehet több, és voilà, készen van a spenótos túrós töltelék, amit érdemes még így a végén megkóstolni, amikor elkészül. Esetleg, hogyha nem elég sós, vagy kell még bele egy kis fokhagyma, akkor érdemes utólag még fűszerezni. Most pedig a recept legérdekesebb része következik, ez pedig a rizslapoknak az előkészítése. Mutatom is. A rizslapok előkészítéséhez 2 darab tojást fogok felütni, ugyanis a rizslapokat meg kell áztatni használat előtt mindig valamilyen folyadékban, azért, hogy megpuhuljanak, és könnyebben föl lehessen tekerni. Csak simán felütök 2 tojást, majd lazán felverem őket. Ennyire kell felverni a tojást, épp hogy a tojás fehérje elveszítse a nyúlóságát. A rizslapokat egyenként a felvert tojásba mártjuk. Körülbelül 2 másodpercre kell belemártogatni, hát ez pont annyi, hogy belemártjuk és átfordítjuk. Majd pedig kivesszük, és egy nagyobb ilyen vágódeszkára, vagy egy ilyen stabilabb felületre rakosgatjuk, úgy, hogy egymást félig elfedjék. És akkor, amíg bemártogatom a rizslapokat, a többi rizslap, amit már bemártogattam, az szépen meg fog puhulni. Így néznek ki az egymásra rakosgatott, bemártogatott rizslapok betöltés előtt. Igazából egy picit sok is lett a 25 dekatúró ehhez a 3 darab rizslaphoz, de megpróbáljuk valahogy belepasszírozni a nagy részét. Hát szerintem így elég is lesz. Most pedig fel fogjuk tekerni a rizslapokat. Mostanára már tök jól megpuhultak. Így alulról elkezdjük ráhajtogatni. Oldalról fölhajtjuk. Egyébként nagyon puhák, de nem szakadnak el. Kicsit ilyen maszatolós, úgy készüljetek. És miután feltekertük a töltelékkel a rizslapokat, ilyen csiga vonalba betekerjük.
És így néz ki sütés előtt ez a kis burek. Én most fehér és fekete szezámmagot fogok rátenni, de bármilyen maggal megszórhatjátok, vagy hogyha nem szeretnétek, akkor ezzel is hagyható. Most pedig a bureket be fogom rakni az airfryerbe, és abba fogom megsütni. Jelzett az airfryer, megsült a burek, úgyhogy gyertek, nézzük meg együtt, hogy sikerült. Itt van a gyönyörű, szép aranybarnára sült túros penótos burek, amit most hagyunk ki, és utána meg is fogjuk kóstolni. Elkészült ez a rendhagyós, penótos túrós burek, amit ugye leveles tésztából készítenek hagyományosan, aminek viszont elég magas a kalória és szénhidrát tartalma, zsírtartalma, mi viszont ugye a rizslappal helyettesítettük, és tök jól ki lehet váltani, most pedig lássuk, hogy milyen lett. Nos, közelről így néz ki. Próbálom mutatni, hogy minden oldaláról lássátok. Szerintem teljesen úgy néz ki, mintha leveles tésztából készült volna, és majd most az íze kiderül. Ilyen a belseje, ott a spenótos túrós töltelék, szerintem nagyon guszta. Nagyon finom. A rizslapnak nincsen semmilyen íze, nem lehet érezni. Szerintem tökéletesen ki lehet váltani a leveles tésztát a rizslappal. A makrói is nagyon jók lettek, 100 g-ban 112 kalória, 5 g szénhidrát, ami nem sok, viszont 11 g fehérje és 5 g zsír található, úgyhogy életmódváltásba tökéletesen beilleszthető, nagyon finom. Ajánlom figyelmetekbe. Jó étvágyat kívánok!